És végül aztán a hatalmas sárkánygyík és a kismalac visszavitték a fiút a családjához. Azóta is boldogan élnek, ha meg nem haltak. Itt a vége. Igazán kedves történet volt, nagypapa. Mesélné nekem még egyet? Szívesen tenném, Annie, de ha most nem alszol inkább, kicsim, holnap reggel nagyon fáradt leszel. És remélem, tudod, mi lesz holnap? Karácsony? Pontosan, úgy, hogy most hunyd le szépen a szemedet. Jaj, kérlek, nagypapa, csak még egyet mesélj. Ó, de meglásd, édesanyád nagyon... Nem fog megharagudni, csak még egy történetet, egy karácsonyos történetet. Na jó, rendben. Talán még egy mesét elmondhatnék neked elalvás előtt. Végül is mire valók a nagypapák, nem? Nagyon köszönöm neked, papika. Na nézzük csak. Karácsonyi történet. Meséltem már neked valaha arról a városról, ahol senki sem ünnepelte a karácsonyt. Úgy érted, hogy ott nem is volt karácsony? Nem, ott is rendesen beköszöntött a karácsony. Ott is volt csomag, meg játék, meg minden egyéb. Csak éppen fogalmuk sem volt arról, hogy mit jelent és miért fontos a karácsony. Várj csak, mi is volt a neve annak a városnak? Dinkletown, igen, ez az. Hajdanában odaszállítottam a postát. A játék, mely megmentette a karácsonyt. Karácsonytáján az összes gyerek engem várt Dinkletownban, mert azt remélték, hogy kapnak tőlem valamit. I can't believe it's Christmas. I think I'm finally getting something. Can't believe it's Christmas. My favorite time of year. I can't believe it's Christmas. Been dreaming of a sugar plum thing. Can't believe it's Christmas. Oh boy, it's finally here. Nem, gyerekek, egy pillanat, csak egyetlen ajándékot hoztam, mégpedig a négyes számú házba. Jól van már, engedjetek, hadd látom, melyik is a négyes számú ház. Négyes. Hát, ez nem volt nehéz. Ez meg mi? Van rajta kapcsoló. Gyerünk, kapcsold be! Boldog karácsonyt! Sikerült, mert kitaláltatok, hogy mégis mit szeretnétek kapni karácsonyra. Ha valaki sokat tudhat a játékokról, az én vagyok, és azt is pontosan tudom, hogy mi az, amire vágytok. Olyan játékot szeretnétek, ami jó pofa, kedves és szórakoztató, de ami a legfontosabb, hogy olyan játék legyen, ami hangot ad, és a jobb karja csodákra képes. Hát íme ezt megtaláltátok. Fűrész karú Louis! Szuper, nem? És ez még semmi, gyerekek, mert Fűrész karú Louis azt is pontosan tudja, hogy mégis miért jó a karácsony. Csak annyit kell tennünk, hogy megnyomjuk az orrát. Karácsonykor játékokat kapunk. Még több játékra van szükséged. Mihelyest az egyik szülőtök telefonál és megrendeli tőlünk Fűrész karú Louis-t, az áruszállító pingvin azonnal az ajtótok elé szállítja. A szállítmány útja akadályoztatta, mert a Paxleyville hét tönkrement. Hát kérjétek tőlem, Mr. Nezőrtől, vagyis a télapótól, és a kedves kis Manómtól. Ide nézzetek, Manó vagyok. Tudom, addig úgy sem lehettek elégedettek, amíg meg nem kapjátok Fűrész karú Louis-t. Az egyetlen játékot, amelynek rezgő fűrészkarja van, és tudja, miről szól a karácsony. Billynek több játéka van, mint neked.
Alig a játékot akarjuk! Alig a játékot akarok! Anya, anya, még több játék kell nekem! Billynek több játéka van otthon! És ki az a Billy? Honnan tudjam, de sokkal több játéka van, mint nekem! A barázgő fűrészkarulóit akarok! Én meg 10 rezgő fűrészkarulóit akarok! Mert csak akkor lesz igazán értelme a karácsonynak! Úgy látom, működik, csodálatosan működik! Ó, ezt meg hogy érted, főnök? Neked tényleg az volt a célod, hogy a gyerekek nyavajogjanak? Ezt nem teljesen értem. Akkor figyelj, Mr. Hunt! Az egyetlen dolog, amitől befejezik a nyavajgást, az, hogy apucik a játékot vesz nekik. És mint a Nezőr játékgyár tulajdonos, a célom, hogy minél több játékot adjak el. Ho-ho-ho, így világos. Nagyon ravasz vagy, főnök. Agyafurtabb, mint a testvérem. Nebiki! Ha arra gondolsz, aki a csokoládégyárat vezeti, és akinél régen dolgoztam, ó, hát annál te százszor okosabb vagy. Helyes! Hamarosan az egész világ megtudja, hogy az összes Nezőr közül Wally P. Nezőr a legokosabb. E felől semmi kétségem, főnök. Hát akkor izzítsuk tovább a kedélyeket, Mr. Hunt. Sok pénzt kell keresnünk, hiszen pontosan erről szól a karácsony, nem, de... De nem is erről szól a karácsony. Én jól tudom, és te is jól tudod, kicsim. De hát Wally P. Nezőr kissé össze volt zavarodva. Na és persze mindenki más is, aki látta a tévéreklámját. A gyerekek tovább nyafogtak a játékok után, melyeket futószalagon gyártottak, ahogyan tervezték. Micsoda szégyenteljes karácsony lehetett? Bizony, az lehetett volna, ha nem történt volna meg az, ami megtörtént. Mi volt az? Mi történt? Ahogy a játékok mentek végig a futószalagon, miközben tesztelték az orrukat, az egyikük megmakacsolta magát. Mit csinált? Grimaszolt, pofákat vágott. Nem tetszettek neki azok a szavak, amelyeket mondania kellett. De ő csak egy játék volt. Talán rosszul kötötték a vezetékeit, ki tudja? A lényeg, hogy egyik este, míg a többi játék már szállításra várt, ő a gondolataiba mélyedt. Grumpy kids, greedy dreams. This is not what Christmas means. I'm just a toy, I don't claim to be a genius, but there must be more to Christmas. There must be more to Christmas. I think we're really missing something. Must be more to Christmas. De mégis mit? Valaminek még lennie kellett. Louis nem tudta, hogy mi az, ami hiányzik, de úgy érezte, itt az idő, hogy végre valaki kitalálja. Még soha életében nem hagyta el a gyárat. Sőt, még a játékdobozát sem hagyhatta el sosem. De eszes játék voltám. Vajon nehéz lehet innen kijutni? Egy kicsit talán nehezebb volt, mint gondolta. A játék, amely megmentette a karácsonyt, rövid szünet után folytatódik. És most következzen a Csacskadalok Larryvel a műsor tartalmából. Larry színpadra lép és egy csacskadalt énekel. Karácsony este van, és Larry aggódva várja a télapó érkezését egy tál süteménnyel. For you to come, I just can't wait for you to come. And I've got cookies, three yummy cookies, just for you, for when you come. Only for you, for when you come. Because it's Christmas.
that be Santa? Could that be him? Could it be the one who brings presents for a cucumber like me? A good cucumber like me. Larry igencsak meglepődött, hogy nem a télapó érkezett meg, hanem egy alattomos bankrabló. Te ki vagy? I'm a bank robber, and I've come to rob your bank. Oh, yes, I've come to rob your bank, and I've come to take your dimes and swipe your nickels. Álljon rép, te ostoba egy gyúborka, és eresz be szépen! Larry halálra rémült, de mivel eszébe jutott, hogy karácsony van, egyezkedni kezdett a rablóval. I'm not a banker, I have no bank, my robbing friend, but I have cookies, three yummy cookies, and I don't have nickels, but please take this, my robbing friend, eat one of these, my robbing friend, they are for Santa, but you may have one. A bankrablót igen meghatott a Larry kedvessége. Ő viszont rövid szünet után ismét izgatottan várta a télapó érkezését. Oh, Santa. I'm a robber. I came to rob your bank. Oh, yes, I came to rob your bank. And I've got cookies. You shared a cookie. Two yummy cookies. A yummy cookie. So I'd love to wait your time. Perhaps another time. Because it's Christmas. Could that be Santa? Could that be him? Could it be the one who brings presents for a cucumber like me? A good cucumber like me. Sajnos ez alkalommal sem a Mikulás érkezett Larry otthonába, hanem egy barbár norvég. Ki vagy te? I'm a Viking, and I've come to take your land. Oh yes, I've come to take your land. And I've come to burn your crops and steal your horses. And I've come to step on your chickens and soil your quilts. Hey. Larry halálra rémült, de mivel eszébe jutott, hogy karácsony van, egyezkedni kezdett a vikinggel. I don't have land, I don't have crops, my Viking friend, but I have cookies, two yummy cookies, and I don't have horses, but please take this, my Viking friend, eat one of these, my Viking friend, they are for Santa, but you may have one. A vikinget is igen meghatott a Larry kedvessége, de az ő gondolatai csak is a télapó körül forogtak. Oh, Santa. I'm a Viking. I came to take your land. Oh, yes, I came to take your land. I've got a cookie. You share a cookie. A yummy cookie. A yummy cookie. Just for you far when you come. Because it's Christmas. Could that be Santa? Could that be him? Could it be the one who brings presents for a cucumber like me? A good cucumber like me. Larryt ezúttal egy furcsa adóhivatali tisztviselő látogatta meg. Te meg ki vagy? I'm from the IRS, and I've come to tax your... Oh, Santa, I can't wait for you to come. I just can't wait for you to come. It's finally Santa, it's finally him. At last the one who brings presents for a cucumber like me. A good cucumber like me. I'm Santa, and I've come to bring you gifts. Oh yes, I've come to bring you gifts. And I've come to stock your stocking, go ho ho ho. And I've come to jiggle my belly and wiggle my nose. Hé, álljunk meg egy szóra! Az ott nem az én övem? És hogy került a kalapom a te fejedre? Tehát ti vagytok azok! Nyugodj meg, mindent megmagyarázunk! Megváltoztunk! Senki sem packázhat velem büntetlenül, remélem tudjátok! Szörnyen rosszak voltatok, felírlak titeket a rosszak listájára! Ezt még megeszed? Boldog karácsonyt! És most térjünk vissza a játékra, amely megmentette a karácsonyt. Jó, ez fantasztikus! Igen! Nem megyünk egy kicsit gyorsan? Vigyázz, ott van egy fa! Fa? Milyen fa? Minden oké! Kapaszkodjatok! Miért? Miért kapaszkodjunk?
egy. Menjünk még egy kört. Az a helyzet, hogy innen hátulról szinte semmit sem látok, srácok. Tudjátok egyáltalán, hogy merre járunk? Fogalmam sincs. Még sosem jártam erre. Senki sem tudja, hogy merre felé tartunk. Kiugrani! Hogy? Hé, most meg hová tüntetek? Bob! Bob, jól vagy? Egércsapda. Hogy? Ezután egércsapdát szeretnék játszani. Csak dobsz a kockával és lépsz az egérrel. Senki sem sérülhet meg. Ó, biztosan erre lehet a Pugsleyville híd. Micsoda? Az a híd, ami nemrég szétesett. Tudod, láttuk a tévében. Egek, szerencsénk volt, hogy nem ott lent landoltunk. Srácok, nézzétek, mit találtam. Ez a fűrész karulói. Szuper! Nyomd az orrát! Nyomd már meg! Rendben. Több játékra van szükséged? Igen, igazából erről szól a karácsony. Ez nem igaz. Ezt meg ki mondta? Hát én, mert nem erről szól a karácsony. Nem erről? Nem. A karácsonynak nem lehet az az értelme, hogy játékokért könyörgünk. Hát, akkor mi értelme van? Még nem tudom. De majd ki fogom találni. Már rajta vagyok az ügyön. Illetve rajta voltam. Egészen addig, amíg bele nem estem a hóba. Talán mi segíthetünk neked ebben. Figyú csak, én ismerek valakit, aki nagyon okos. Ő talán tudja, hogy mi a karácsony igazi értelme. Mindannyiuknak tetszett ez az ötlet. Így hát elindultak, hogy találkozzanak azzal az okos emberrel. És ki volt az? Hát, az... Én voltam. Te voltál George nagypapa. Ne vágj ilyen meglepet képet. Igen. Szóval a három fiú és a kis játék ott álltak az ajtóm előtt, és azt kérdezték, hogy tudom-e, mi a karácsony valódi értelme. És te tudtad? Hát hogyne. De nem akartam csak úgy elárulni nekik. Helyette inkább egy történetet olvastam fel egy régi könyvből. Ó, megvan. Réges rég egy éjjel Betlehem közelében egy mezőn néhány pásztor őrizte a nyáját, amikor hirtelen egy angyal szállt le közéjük a mennyországból. Isten dicső fénye ragyogta be a mezőt azon az éjjelen. A pásztorok megrémültek, de az angyal megszólalt. Nem kell félnetek, jó hírt hoztam nektek, amelytől mindenki boldog lesz a földön. Ezen a csodálatos napon Dávid király szülővárosában megszületett a megváltó. Ő nem más, mint az Isten fia. Könnyen fel fogjátok ismerni, mert cseppnyi babaruhát visel, és szalma ágyban, barmok közt fekszik egy istállóban. Hirtelen több angyal is leszállt az égből, és Isten dicséretét kórusban kezdték zengeni. Így szóltak. Dicsőség mennyben az Istennek, és békesség szeretet szálljon minden emberre a földön. Hogy megértsétek, az a kisbaba volt Jézus Krisztus. Akkor volt az első karácsony este. Tudjátok, Isten úgy szerette az embereket, hogy egy szülött fiát adta értünk, azért, hogy egy napon majd mindannyian mellette lehessünk. A karácsony nem arról szól, hogy mit kapunk, hanem hogy mit adunk egymásnak. Az a kisded, akit Jézus Krisztusnak hívtak, az volt Isten az embernek szánt legcsodálatosabb ajándéka. Te tényleg nagyon okos vagy, George nagypapa. Ez a vége. Ó, dehogy. Bár ők már mind tudták, miről is szól a karácsony, de a többiek még teljes sötétségben éltek. Á, fűrész karulóit akarok! Á, fűrész karulóit akarok! Á, fűrész karulóit akarok! Hú, srácok, ez egyre rosszabb lesz. Gyorsan el kell mondanunk a városlakóknak, amit megtudtunk a karácsonyról. Igen. De a tévéreklámokat nem csak Dinkletownban látták, sok helyre eljuthatott. El kell mondanunk mindenkinek. De sajnos holnap már karácsonynapja lesz, így mégis hogyan juthatnánk el mindenhová? Ott lett volna a Pugsleyville híd, és még az sem jó. Ez teljesen reménytelen. A karácsony végleg elveszett. Nem, kell lennie megoldásnak. Gondolkodjunk kicsit. Ez az, megvan! Aha. Most azonnal el kell mennünk abba a játékgyárba. Gyertek, kövessen mindenki! Meg fogjuk menteni a karácsonyt!
Én még mindig nem igazán értem, hogy miért vagyunk itt. Igen, most szabadultam ki innen, nem akarok ismét visszakerülni. Csst! Fiúk, próbáljatok megbízni bennem. Ez az egyetlen megoldás. Érzem, hogy itt kell annak lennie valahol. Na, de hisz ez... Ez egy... TV-stúdió? Pontosan. Az volt Mr. Nezőr saját TV-stúdiója. Spárgus ügyesen rájött, hogy mivel ezt a nagy felfordulást a TV-reklám okozta, csak annak segítségével oldhatják meg a problémát. A remény hal meg utoljára. Különleges közlemény következik. Spárgusnak hívnak, és Dinkeltownból jelentkezem, életbevágóan fontos hírekkel. Át kell értékelnünk a karácsony jelentőségét. A karácsony nem arról szól, hogy önző módon egyre több játékért könyörögjük. De nem a játékokkal van itt a baj. Nekem például sok olyan van, amit nagyon szeretek. Remélem értitek. A karácsonynak ennél többről kell szólnia. Louis? Köszönöm, Spárgus. Ó, az ott fűrészkarú Louis. Egy kis figyelmet kérek. Minden évben... És akkor Louis szépen elmagyarázta a karácsony valódi jelentőségét. Mesélt a szeretetről, a kis Jézusról, és elmagyarázta, hogy mennyivel csodálatosabb dolog adni, mint kapni. S a tény, hogy végre rádöbbentek a karácsony valódi értelmére, mindenkit nagyon boldoggá tett, vagyis majdnem mindenkit. Már nem nyafognak. De miért nem nyafognak? Fogalmam sincs, főnök. A karácsonynak nem szabad arról szólnia, hogy játékok után nyafogunk. Hálásnak kell lennünk a családunkért. Ez az én játékom? Ez az én TV-stúdióm? Mr. Land! Úgy látom, valaki megpróbálja tönkretenni a karácsonyomat! Remélem megértettétek, hogy igazából miről is szól a karácsony. És ha ezt mindannyian betartjuk, csodálatosan szép karácsonynak nézünk elébe. Csak úgy eldöntöttétek, hogy kölcsön veszitek a TV-stúdióval? Úgy látom, egy kis váratlan technikai nehézség merült fel. Erre nem számítottatok, igaz? Jaj, ne! Tehát ti vagytok azok, akik megpróbálták elrontani a karácsonyomat. Nem, ez nem egészen pontosan így van, csak azt akartuk, hogy mindenki megtudja, miről is szól a karácsony. Szerinted ez érdekli őket? Hát... Te azt gondolod, hogy ezek a gyerekek törődnek olyasmivel, mint ajándékozás, meg szereted? Hát... Na figyelj, a srácokat csak egyetlen dolog izgatja, az, hogy minél több játékot kapjanak, én pedig készségesen kiszolgálom az igényeket. Éppen ezért egy kis utazásra küldelek most benneteket. Na nézzük csak, hová szeretnétek menni, fiúk? Bibelstar? Bubbleberg? Csak Paxlivillbe ne küldj minket, nem jó a híd. Paxlyville! Azt hallottam, igen szép idő van ott ilyen tájt. Mr. Lant, a jegyük Paxlyville-be szól! Intézkedem, főnök. Nincs menekvés. A kart, Mr. Lant! De várd, míg jelt adok. 3,
kettő! Még egy dolgot akartam. Ha azok az emberek tényleg komolyan vették, amit mondtál nekik, akkor hol vannak most? Itt vagyunk mind. Hő? Mi nagyon is megértettük a karácsony valódi értelmét, Mr. Nezer. Éppen ezért vagyunk itt, hogy most megkapd, amit megérdemelsz. Nem gondolhatjátok komolyan, hogy azt akartam? Tudjátok, én csak vicceltem. Én nem akartam. Ne, most mire készültök? Mr. Nezer! Boldog karácsonyt! Mi? Ez az enyém? Egy édes kis maci! Mindig szerettem volna karácsonyi ajándékot kapni, de mi sajnos olyan szegények voltunk, nem tudjátok, milyen boldog vagyok most. Nézzétek, ugye milyen édes. Sajnálom, hogy ennyi rosszat tettem nektek, de megígérem, hogy... Mi van? Jaj, ne! Mr. Land! A másik csúszdát! Megyek és megmentem őket! Esetleg nem tudnád eloldani a kötelet? Óvatosan! Nagyon megnyomtad a... rezgő fűrészkarom! Ó, van egy remek ötletem! Ó, mi a csodát csinálnak? Oké! Mindenki, akinek keze van, kössön csomót a kötélre! Ja, majd én megoldom. Új, szeretném, ha tudnád, még akkor is, ha ez az akció most nem jár sikerrel, hogy remek játéknak tartalak. Köszönöm! Siessetek, srácok! Ez megvan! Sikerült! Megcsinálták! Hurrá, megmenekültek! Jaj, nekem! Jaj, nekem! Mr. Nezer! Meg kell mentenünk őt! Hé, pingvinek, megállni! Köszi a búvárt! És most lássuk, hogy igazából mit is tud a csodaka! Jól jött a segítség. Há,
Hát igen, ott találtam rájuk. Ha nem lett volna az emelőkar a kocsimon, még ma is ott lógnának mind. Hű, végül is jól sikerült a karácsony. El sem tudod képzelni mennyire. Csodálatos volt. A következő nap összegyűltek a barátok, hogy megajándékozzák egymást. Még Mr. Nezer is eljött. Milyen jól áll. Az egyik angyalka éjjel megsúgta. Viseld egészséggel. Ó, Mr. Nezer, hogy találtad ki, hogy erre vágytam? El sem tudom mondani, mennyire örülök. És mi történt Louis-val? Mi lett vele? Úgy döntött, hogy Dinkletownban marad. Először nagyon szerette volna, ha megszabadítják a fűrész karjától, nehogy valakit megsebesítsen, de végül kitalálta, mire is tudná használni. Mi volt az? Bútorokat gyártott, gyönyörű szép asztalokkal, székekkel látta el a várost. Fűszeres polcokat készített. Azokat a piciny akasztókat is ő készítette, melyeken a bögréid lógnak. Kellene még fa? De a legszebb az egészben az volt, hogy végre rájöttek, miről szól, és mi értelme van a karácsonynak. És onnantól kezdve mindenki erre gondolt, erről beszélt, és még erről is énekelt. Távol egy betlehemi jászolban a bölcső. Bizony, ez volt életük legszebb karácsonya.